Lányok, órák után edzésre fogunk menni. Hogy késhettük le a reggeli vonatot? Lányok, egy egész éjszaka telefonáltatok Zackkel. Mert ő az új hősünk. Ó, Zakat! Szia! Hello. Sziasztok, lányok! Úgy döntöttem veletek, melyek iskolába. Én vagyok a hősötök, védelmezőtök. Nem bánjátok? Nem bánjuk, lányok, nem bánjuk, ugye? Nem. Knopa, miért hallgatsz? Knopa benne van. Remek, akkor menjünk iskolába, késésben vagyunk. Nem félünk semmitől. Igen, amikor Zakat szuperhős velünk van. Lányok, normális iskolabusszal utazni, ne gondoljátok, hogy rossz. Igen, amikor valaki iskolabusszal megy, és valakinek saját autója van. Túl fiatalak vagyunk egy autóhoz. Ó, köszönöm, Zakat. Olyan klassz, amikor a barátod szuperhős. Láttad? Autóval mennek iskolába. Szép, a nyusziknak van autójuk, mi meg az iskolabuszon kocogunk. Blondi, egy autóvásárlásról beszéltél. Sikertelenség, minden megtakarított pénzemet elköltöttem. Lányok, engedjetek! Természetesen köszönöm, Zakat. Olyan jó, hogy van saját autónk. Ugye, lányok? Saját sofőrünkkel. Srácok, meleg van a nap alatt, nekünk van klímaberendezésünk. Menőbb, mint egy iskolabusz, 100-szor. Srácok, találkozunk az iskolában. Szent tehén! És most elvesztettem a knopámat. Ne sírj, hallottad, mit mondtak? Csak a barátjuk. Kezdetben barát, aztán majd pasi. Valószínűleg valaki nyuszitól megkapja az Zakatot. Ki kapja meg? Egyedül van és 4-en vannak. A fenébe, Knopa a kocsiban van Zakattal. Nem csak Nopa, hanem Diana is. Fiúk, tudom, hogy kell megoldani ezt a problémát. Hogyan? Ennyi nyuszikkal vacakoltunk. Magunkhoz kell csábítanunk őket, és akkor a nyuszik elvesztik a hős barátjukat, és kapunk egy új kosarast. Igen. Zseniális. A lényeg, hogy Zakat egyetért vele. Fiú, képzeljétek, a nyuszi pompom lányok Knopa csatlakozott hozzám. Meg kell akadályoznunk, hogy újra vesztes legyek. Nem lesz semmi baj, nyugi. Jól van, lányok, nem sokára mi is autózunk, csak fiúkat kell találnunk egy autóval. Igen, hol találjuk őket? Megérkezett az iskolabusz. Menjünk. Lányok, láttátok? Amikor beültünk a kocsiba, mindenkinek kipattant a szeme. Igen, főleg a fiúké. Ez az. Lányok, pisilnem kell. Zakat, nem maradj sokáig. Lányok, olyan csodálatos elsőnek jönni az iskolába. Igen, és mások még a buszon vannak. Zakat, csodálatos vagy, minden nyusz olyan, mint te, csak álmodozhatsz róla. Knopa, mondd meg őszintén, érzel valamit Zakat iránt? Nehéz megmondani. Ó, Knopa, ha nehéz kimondani, az azt jelenti, hogy még mindig Zakat felé mocorogsz. Knopa, kit szeretsz jobban? Zakatot vagy Tomaszt? Knopa, annyira kíváncsiak vagyunk, mondd, hogy a barátaid vagyunk. Lányok, hagyjatok már békén, nem érzek semmit Zakat iránt. Jól van, nem lesz semmi bajunk, szóval ezek szerint Zakat csak a barátunk. Itt van Zakat, hős. Lányok, szeretem ezt a helyet. Nekünk is tetszik. Zakat, szerintem ne ülj a hátsó sorba. Most már te is a nyuszik barátja vagy. Ülj ide mögém nyugodtan. Korábban ez Kirill helye volt. Diana, Kirill nem éri túl. Kit érdekel, ha Kirill mutogatja magát? Lányok, megértettétek a tervet? Igen. Egyikünknek össze kell kapcsolódni a Zakattal, így miután a nyuszik elveszítik a barátaikat majd. Kihez? Ha csatlakozom Zakathoz, Ice megöl. De te nem vagy Ice-szal. Hogy mi? Még mindig féltékeny. Tehát egyikünknek össze kell jönni a Zakattal. Biztosan megtetszik majd valamelyikünk, cukik vagyunk. Rendben, Blondi, megpróbáljuk. Lányok, miről beszéltek? Menjetek az osztályba. Menj az osztályba. Mindent hallok, foltosok. Szóval a szünetben fogjuk kezdeni. Igen. Nem gondoltam volna, hogy ilyen gyorsan barátra találnak. Rendben van, Kirill, azt mondtad, hogy elcsábítsuk. Megtesszük, Zakat a kosárlabda csapatunkba lesz. Már van is egy kosárlabda pólom neki. Várjatok, fiúk, 5 ember van a csapatunkba. Zakat 6. lesz, tehát ez azt jelenti, hogy valaki elhagyja a csapatot. Igen, és elhagyod a csapatot. Nem fogom, én vagyok a második a kapitány után. Elefánt vagyok, érted? Tehát a csapatból távozol, Miért te én? Ice. Akinek nincs nyaklánca, majd az elmegy. Thomas? Kirill, azonnal kell egy nyaklánc. Ha nem akarsz elmenni, jól kell játszanod. Hallottam Zakatról, jó kosárlabdázó volt. Igen, és egy jó pasi Knopának, azonnal tennem kell valamit. Menjünk edzeni, később beszélünk Zakattal.
A fenébe, nem hiszem el, megint rossz jegyen van. És ki ordította, hogy ő a legokosabb? Okosabb nálad, Loren. Lányok, menjünk az edzésre. Szóval, Zakat, ha segítségre van szükséged néhány órában, fordulj hozzám, én vagyok a legokosabb. Stella, ez nagyon aranyos, de ha Zakatnak segítségre van szüksége, akkor... Mi segítünk neki. Kiváló tanulók vagyunk. Rendben, lányok, menjünk, vagy lekésük a vonatot. Zakat, találkozunk az edzés után. A nyuszi lányok mindent elmondtak, hallottad? A nyuszi lányok nem olyan okosak, mint én. Lányok, kinek van alacsony pontszáma? Szia, Zakat, jól nézel ki? Emlékszel, milyen barátok voltunk korábban? És ki ordította, hogy ő a legokosabb? Megállni. Hogy nem, békák vagytok. Itt most velük vagy? Elutasítlak benneteket. Átkozott. A fenébe, Zakattal flörtölnek. Tetszik neked, Zakat? Nem fogom megbeszélni veled. Lányok, lekoptatott minket. Még csak a kezdet, ez a kezdet. Még csak meg sem vette a turmixomat. Figyelj, amíg nem jön össze valamelyikünkkel, addig nem fogunk. Megállni. Győzelem! A nyuszik a legjobbak! Lányok, nézzetek csak ide! Azt írja, őrült nyuszik. Talán volt itt valaki? Mit gondoltok, vajon ki csinálhatta? Cicák. Szóval a cicák mérgesek, hogy van egy barátunk, Zakat. Furcsa, hogy Kirill Thomas nem üzent nekünk, mintha nem érdekelné őket. Lehet, hogy tényleg nem érdekli őket. Nem, Nastya, érdekli őket, csak nem mutatják ki. Tudjátok, lányok, annyira örülök, hogy Zakat a barátunk, soha nem fog cserben hagyni minket. Igen, Zakat jó fickó, de nem vagyunk együtt, úgyhogy hagyjuk abba ezeket a beszélgetéseket. Rendben, Knopa, ha nem tudod felidézni a múltat, akkor nem fogjuk. Most pedig kérlek, add ide a pomponokat, jó? Köszönöm. Szóval, lányok, kezdjük. Győzelem! G-Ö-Z-E-L-E-M! Győzelem! A nyuszik a legjobbak! Fiúk, ne vigyetek sehova, hova megyünk? Beszélni. Miről akartok velem beszélni? Nincs miről beszélnem veletek. Én csak nyuszi barátja vagyok. Tudod, hogy Knopa a barátnőm? Tudom. Tamás, erről nem fogunk beszélni. Emlékszem. Zakat, jó, hogy barátkozol a nyuszikkal, de szeretnénk felajánlani neked, hogy csatlakozz a csoportunkhoz. Szeretnél olyan kosárlabdázó lenni, Fiúk, mint mi? miért ajánljátok ezt? Talán azért, mert haragszotok rám, hogy nyuszik a barátom. Nem tudjuk, hogy jó játékos-e vagy. Hiányoznak a jó játékosok, igazak? Kirill, nem, én nem akarom elhagyni a csapatot. Elefánt vagyok, elefánt! Elefánt elveszti a testét. Elefánt, mától ügyes leszel. Kosárlabdázók, nem értettem, miért beszélsz Zakattal? Zakat megsértettek? Mi megmenthetünk. Fiúk, mentsetek meg, valamit akarnak tőlem. Új kosarasunk van a csapatban. Igen, Zakat most velünk van. Mit akartok? Nem, még nem haragudtam. Fiúk, ne erőltessétek Zakatot, ő nem olyan, mint ti. Mi a jó oldaláról ismerjük. Zakat kérsz turmixot, menjünk a konyhába? Figyelj, Foltos, miért vagy ilyen kedves? Ki akarod használni Zakatot? Mi egyáltalán nem akarjuk kihasználni őt. Szeretnénk a csapatunkba látni. A csapatunkban van. Még nem haragudtam. Tudod, Zakat, beszéltünk veled, és fázol. Igen, a fiúkhoz ment. Furcsák vagytok, fiúk. Tudjátok, lányok, most elmegyünk a villába, bemegyünk a szobájába, és bekapcsolunk egy horrorfilmet. Emlékszem, szereti a horrorokat. Szóval játszunk? Igazából lányokkal kell találkoznom a vonat után. Elnézést. Láttátok? A lányokkal akar megismerkedni. A mi lányainkkal. Kimondottan szerelmes vagyok Dianába vagy Knopába. Vagy Nastya, vagy Maja. Fiúk, maradjatok erősek. Igen, újra a csapatba vagyok. Ne örülj ennyire. Meg fogjuk győzni. Most pedig játszunk. Lányok, vége az edzésnek. Ki fáradt? Senki. Én sem vagyok fáradt, tele vagyok erővel és energiával. Szóval, lányok, nyusziknak adok feladatokat egy teljes hétre. Stella, te tényleg szerelmes vagy Zakatba? Zavarnak a nyuszik? Nem, én adminisztrátor vagyok, és szükségem van egy pasira. Szóval különleges vagy.
Természetesen én. Még nem értetted meg? Menjünk! Különleges. Mi olyan különleges? Aha. Ó, vannak ünnepeink. Figyeljetek, lányok, azt írtátok, hogy őrült nyuszik? És tedd be ezt a szekrénybe. Nem, hogyan tudnánk? Jó lányok vagyunk, ugye lányok? Igen. Nyuszi, megértem, hogy elfoglalt vagy. Edzések, tanulás, de már rég nem voltatok szolgálatban. Mi? Tisztában vagy vele, hogy pompomlányok vagyunk? Nem vagyunk szolgálatban állandóan. Nincsenek olyanok, akik szolgálatot teljesíthetnek? Tudjátok, lányok, mi mindig szolgálatban vagyunk. Olyan nehéz figyelni az iskolai rendre. Nem vagy kénytelen WC-t takarítani, mint a cicáknak. Nem kell minket cicákhoz hasonlítani. Csak annyit tehetünk, hogy vízivirágokat locsolunk az órán. Ha rendben van, akkor megegyeztünk. Ne lányok, ti fogjátok osztogatni a szórólapokat. Egész héten adtok nekik, és nem jöttök iskolába. Csak én gondolom, vagy meg akarnak szabadulni tőlünk. Nem fogunk szórólapokat adni, egész héten elfoglaltak vagyunk. Bocs, lányok, keressetek valaki mást. Viszlát! És ne gyertek az edzőtermünkbe. Oké, nem hallgat az iskola igazgatójára, majd beszélek az igazgatóval rólad. Lányok, induljunk! Ó, beszélek az igazgatóval rólatok, lányok, akik elmegyünk. Az autó itt van, ez azt jelenti, hogy a lányok a villába vannak. Ez klassz, először jöttek iskolába, és először jöttek vissza a villába. Fiúk, tudjátok mit? Ha okosabbak lennénk, mi is ülhetnénk a nyuszikkal a kocsiban. Érdekes, Zakat is a villában van? Az Zakat a villában van, talán újra beszélünk vele? Menjünk a villába, van egy ötletem. Fiúk, közelebb kell lennünk a lányokhoz. Meg kell hívnunk őket valahova. Én benne vagyok. Mi? Tehát te jársz valakivel a nyuszik közül? Kirill, menjünk a lányok szobájába, és hívjuk meg őket moziba. Veled jövök. Fiúk, ha megyünk, akkor együtt megyünk. Természetesen együtt. Mi van, ha Zakat ott van? Magunkkal viszük Zakatot is. Lányok, olyan csinosak vagyunk, mindenki ránk fog figyelni, biztosan. Együtt megyünk sétálni Zakattal. Knopa, nem vagy féltékeny? És ne gyertek az edzőtermünkbe. Lányok, olyan csinosak vagyunk, mindenki ránk fog figyelni, biztosan. Hol vannak a fiúink? Hol van Thomas és Kirill? Miért nem hívnak sehova, egy hete már minket? Úgy döntöttek, hogy megmutatják méltóságukat, de ez nem szép a fiúknak. Lányok, ez a kis táska illik az outfitemhez? Igen. Szuper. Reggelig táncolunk. Milyen jó, hogy van egy pasid, és hűséges híddel bízhatunk Zakatban. Knopa, ne dicsért már ennyire Zakatot, annyit hallottunk már róla. Rendben, lányok, azt hiszem itt az idő, fél óra múlva az összes strand kinyit. Reggelig táncolunk. Szeretek táncolni. Hé, hova mentek? Ó, lányok, hallottátok? A fiúink úgy döntöttek, megkérdezik tőlünk, hová menjünk. Megyünk a klubba. Zakat vár ránk. Zakattal megyünk sétálni. Itt van Zakat. Nem bánod? Egy ideje nem mentünk sétálni. Senki sem hívott meg minket korábban. Rendben, lányok, miért jelentkeztek? Menjünk. Sziasztok! Kirill, mit csináljak? Hát mit? Semmi. Ó, igen, Zakat nem a Dianáé volt. Fiúk, nyugi, átöltözünk és elmegyünk a klubba mi is. Jó ötlet, menjünk. Gyerünk! Na gyerünk! Zakat, nem fogsz unatkozni velünk? Soha nyuszi lányokkal. Srácok, gyorsabban, minden nyitva van. Olyan türelmes. Srácok, elmegyünk a klubba, reggelig bulizunk. Ti pedig lájkoljátok a videót, iratkozzatok fel a csatornánkra, kattintsatok a csengőre, és várjátok az új epizódjainkat. Hamarosan találkozunk. Sziasztok! Yeah, they let me slow. This